Nos, Salihó, adott nekünk egy Kawasaki ZXR6R-ünk, aminek nem kis, de nem is olyan nagy problémája van. Konkrétan az EFI lámpánk pirít menet közben is. Rögtön mutatom. Ugye ez az EFI lámpánk, ez ott van, ahol ott helyezkedik el a műszerfalon, ahol pislog az a kis piros, és rá van írva, hogy FI. Tehát ez kétfunkciós lámpa, amikor a gyújtás le van a motorkerékpárról véve, mint ahogyan látjátok, ilyenkor az immobilizert jelzi vissza a tolvajoknak, hogy igen, élek, működök, és nem fogok beindulni, hogyha nem egy helyes kódolású kulcsot dugtok belém. Na most, amikor is, tehát ez volt az egyik funkciója, a második funkciója az neki, ugye, mint látjátok, a számítógép leregisztrált, végig regisztrálja, végignézi a számítógép, hogy minden érzékelünk, minden a helyén van. Na most ilyenkor, amikor ez ellenőrzi, a CPU-nk, az a rendszert, el kellene neki aludni. Na most, alapvető az az egész dolog, hogyha a műszerfalon megjelenik bármilyen piros fény, a piros az tilos. Ezt nagyon jegyezzétek meg, mert van, akinek nem, tehát annélkül is megy, hogyha pirít. Mondjuk ez a jobbik eset, hogy az EFI lámpánk pirít. Ha már ez pirít, akkor kicsit nagyobb baj van, hogyha tovább folytatjuk az utunkat, mert ez az olajnyomás visszajelző, ez az üres visszajelző, olajnyomás visszajelzőnk, és ez az EFI lámpánk. Most jelen pillanatban gyújtási állapotban van. Kisebb-nagyobb hibák ellenére van, amikor beindul a motor, de van, amikor nem. Na most ez a motorkerékpár, ez be tud indulni, mert nem olyan problémája van neki. Le is veszem a gyújtást, mert ezt nem szereti, hogyha sokáig rajta van a gyújtás. Lényeg a lényeg. Hogyan tudjuk kiolvasni ezt a hibakódot? Nagyon egyszerű az egész dolog. Gyorsan fogom mutatni, figyeljetek. Aki nem figyel, az lemarad róla, vagy kétszer fogja megnézni ezt a videót. Hozzáteszem, hogy csak is az nyúljon a motorkerékpárhoz, aki nagyjából azért tisztában van vele, és esetlegesen még ezt a kis dolgot nem tudta, hogy hogyan olvassa ki, de egyébként a szerviz manuáljában benne van ez a dolog, csak ugye olvasgatni kellene, nem a Facebookon lógni állandóan, meg hülye fórumokat nézegetni, ahol teljes mértékig becsapnak bennetek, félrevezetnek benneteket, és utána csináltok egy nagy kárt, és aztán meg vihetitek a motorkerékpárt szervizbe. Tehát csak azoknak ajánlom, hogy megcsinálja ezt, akinek van némi tapasztalat ebben az egész dologban. Na, a lényeg, hogy ugye ez a kis sarunk, ez most semmi köze hozzá, ez inkább az amerikai belpiacra. Tehát, mint Japánban gyártottak, Amerikában annak van szerepe, de rögtön elmondom azt is, hogy ennek mi a főszerepe. Nagyon jó szerepe van, legalábbis aki szereti a sebességet, illetve a lóerőt. Na most lényegében fogom ezt a kis fütyit, ez neki a szervizkábelja. Ennek a szervizkábelnak kell adnom egy negatívat. Fogom, rácsatlakozok, akkumulátor fekete, mindig a negatív, a piros mindig a pozitív. Fordítva kötitek, akkor eldobhatjátok az egészet a picsába. Na most, az meg elég drága mulatság. Rádugom, oké, ez itt ezzel a dologgal rendben is volnánk. Fogjuk, ráadjuk a gyújtást. Ráadom a gyújtást, számítógép beregisztrál, és ilyenkor nem fog világítani, hanem különböző villanásokat fog leadni. Kétfajta villanást fog leadni, egy 0,5 másodperceset, nem egyet, hanem többet, és egy 1 másodperces intervallumú világítást. Nekünk a gyors villanásokat kell megszámolnunk, utána a rövid villanásokat. Na akkor nézzük, kezdjük el. 1, 2, 3, 4. 4 rövid volt, szünet. 1, 2, és 3. Van több? Nincs több, mert ugye most már megint gyorsan villog. Tehát az az egész dolognak a lényege, hogy mit is számoltunk? Azt mondja, hogy 3 gyorsat, 4 rövidet. Na most előkaparjuk a szervizintervallum, vagy szervizintervallum, tököm méte.
szervizmanuál könyvünket, és akkor megkeressük a hibakód táblázat. Ugye egyértelműen itt a 11-es hibakódnál odaírta, hogy ugye on az a csúcspont, tehát ott világít. Vagy úgy mondanám, hogy hegytető, ott világít, illetve a völgyben nem világít, tehát marha egyszerű, ne használjunk szakszavakat. Lényeg a lényeg, hogy én most ugye meg kell itt keresnünk azt, hogy mit is villogott nekünk ez a kis EFI lámpánk. Ha megtalálom, de én már megkerestem, úgyhogy tudni fogom, hogy lekapcsolom ezt a szart, már nem látjátok. Lényeg a lényeg akkor. Ugye egyértelműen 3 rövidet villant a EFI lámpánk, egy szünettel és 4 hosszút. Tehát 0,5 másodperccel villogott 3-at, 1 másodperccel villogott 4-et. Itt van. Villan, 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 szünet, villan, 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 villan. Tehát itt van 34-es hibakóddal, ugye jó angolul van írva. Aki nem tudja, azt lefordítom, hogy ez a kipufogó szelep szenzor hibásodott meg. De ez egyértelmű, mivel a szemfüles, aki szemfüles volt, látta, ezt leveszem, ez már nincs rá szükségünk, hiszen a hibát kiolvastuk. Szemfülesebb emberkék, akik már szereltek ilyet, illetve szedtek már szét, azok rögtön észrevették, hogy itt van 2 csatink. Na most ez a 2 csati, ez kérlek szépen az EXAP vezérlőmotorunkra, referenciamotorunkra ment volna rá, de ezt kivették belőle, mivel sportrendszert, sportkipufogót raktak föl rá, és levették az EXAP pillangószelepet, illetve levették az EXAP vezérlőmotort. Itt a hiba. Tehát nekem ki se kellett volna olvasnom, ránéztem, tehát itt nincs összekötve, nincs becsapva, mert van egy olyan elektronika, amit hát ehhez a motorhoz majd én le fogok gyártani, mert nem éppen olcsó. Tehát az nincs feldugva, és ilyenkor az EFI lámpánk az virít. És mint említettem már, a piros az tilos. Na, röviden ennyi. Ez a kis csati, hogyha ezt leveszem egy kézzel, már nem bírom. Ezt a kis csatlakozónkat, hogyha leveszem, akkor láthatjátok, hogy 4 vezeték van benne. Na most az amerikai, amit Amerikába exportáltak, ugye Japánból, ott az emisszió szint, illetve a nagy szabadország Amerika, ugye lényegében még szellenten is a szabad engedély nélkül. Lényeg, hogy azok a motorkerékpárok le vannak folytva. Tehát ennél a motorkerékpárnál, ha megnézitek, 15.500-nál kezdődik a piros, az azt jelenti, hogy jaj, ne húzzál tovább, mert már az fáj. Gyengébbek kedvéért, akik tiltatják a motoros találkozón. Nagyon szép hangja van, de kurvára károsítja a motort. Na most az amerikai változatnak ugye 13 000-es fordulatnál szaggat meg az elektronikája, ennek olyan 16.500, nem tudom pontosan, hogy hol. Na most, hogyha amerikai belpiacos motorunk van, és hogy Amerikába exportált motorunk van, akkor nincs más teendőnk, mint megkeressük a szervíz vezetékünk mellett ezt a 4 beállásos kis csatit, levesszük róla ezt a pici vakdugót, és akkor onnantól fogva mókolgathatunk, mégpedig megkeressük a fekete-sárga vezetékünket, fekete-sárga vezeték, az ide fog érkezni, ebbe a jobb felső szegmensbe, utána megkeressük ezt a kábelt, fingom nincs, hogy ez milyen színű, ez ilyen seszínű kábel, a seszínű kábel pedig a bal alsó szegmens. Ha ezt a 2 kivezetést megtaláltuk, akkor nincs más dolgunk, mint egy darab vezetékkel összezárjuk a 2-t. Ezzel a CPU-ból kiütöttük, és hogy rövidre zártuk, nem kiütöttük, ezt most visszarakom, a folytásunkat, tehát a motorkerékpárunk 13 000-nél nem fog leszabályozni, hanem teljes mértékig az európai piacra exportált motorkerékpárokhoz hasonlóan 16.500 fordulatig fog kipörögni a motorunk, ott fog megszakítani az elektronikánk. Na most, mire jó ez? Hogyha kidobtuk ugye az amerikás motorunkból ugye az EXAP vezérlőmotort, kidobtuk belőle az EXAP szelepet, onnantól kezdve
feldobunk rá egy sportdobot, ez 12 lóerőt jelent számunkra, úgyhogy nem csináltunk a motorkerékpárra semmit, nem vittük el próbapatolni, tuningolni, nem tettünk rá nagy vezérműtengelyt, semmit. Egyszerűen egy áthidalással ezt a dolgot meg tudjuk oldani. Ezek a dolgok, amit most én megmutattam, ez az ZX sorozatnál ez működik. Most ne téveszten össze senki, akinek 2010-ese van, hogy mondjuk az akkumulátor, tehát amikor leveszi az ülést, akkor nem is így néz ki az egész dolog, itt ez a nagy rejtelem itt az akkumulátor, vagy mi ugye a sofőrülés alatt. A ZX, hát a 2010 utániaknak nem menetirányban néz az akkumulátorja, hanem keresztirányba helyezkedik el, de ezek a csatlakozók ugyanazok. Tehát ezt a hibakód kiolvasást az ZX10, ZX6-osoknál nyugodtan meg lehet csinálni. Úgyhogy röviden ennyi volt a videó, mert már így is hosszú volt. Remélem, hogy mindenki megértett mindent, de mondom, ez egy szakma, gyerekek, ez nem úgy van egy kis kovász, egy kis mész, azt összekeverjük, hanem nagyon nagy kárt bírtok okozni, hogyha nem úgy csináljátok, nem megfelelően csináljátok. Egy a lényeg, ne hagyjátok magatokat becsapni esetlegesen vásárolásnál, hogy pirít az a pirosunk, pirít a piros EFI, ne higgyetek el bármit a tulajnak, hogy ez csak azért van, mert le van törve a visszapillantó, meg etc. A motorkerékpáratoknak bajotok van. Vagyis, hogy baja van, nem bajotok. Meg nektek is bajotok lesz belőle, hogyha ugye annak ellenére, hogy hibát jelez a műszerfal, annak ellenére megveszitek, mert most ez nem olyan nagy probléma idézőjelben, hogy mondjuk a fél motor hiányzik végül is, de általában minden sebességűrült ezeket kiszedi, csak ugye szakműhelybe szereltetés, onnantól kezdve ugye nincsen probléma, de van, aki sufni tuningoskodik, és akkor megoldja a problémát, mert minek ez, csak súlyfölösleg kibaszom belőle, pirít az a lámpa, de megy, mint a motor, mint az állat, nem számít, hadd szóljon. Hát számít, mert így szar. Szar a rendszer, a CPU rendszerünk nem tudja vezérelni sem az injektálást, sem a légmennyiséget, semmit nem tud. Tehát egy alaprendszeren szabályozza a motort, ami nekünk nem jó. Jó, ennyi volt a kis rövid videó, aztán ne a pornót nézzétek, meg a Facebookot, meg mindenféle csetelést, hanem orra használjátok a számítógépet, hogy tanuljatok.